Sziasztok, Danuka vagyok, és ez itt egy újabb felvételes adás itt a Game Show Channel csatornánkon, méghozzá Juliska mama újra jelentkezik, és takarító nőként vállal feladatokat. Itt van velem Attila. Hey. Aki most egyelőre nézi a játékokat, gondolom várja a következőt. Hoppá, besötétedett. Ilyen is, ilyet is tudom. Igen. Ez nekünk kell, hogy meg nem jelsz. Szerintem az, hogy időben mennyi idő alatt végezzünk meg ilyesmi, tehát nincs ilyen idős ennél. Hát jó, hogy nincs ilyen idős, de... Például az, hogy... könyv alkony eszek rén, meg rások jobbágy eszek, inkább nem menni. Mondjad még egyszer? Eszem nekünk kell megvenni? Istenem, mond! Nem nekünk kell megvenni a... ottani dolgokat, amit még van. De, mi vesszük meg? Na, aztán. Na, először is ennyi festék elég volt. Ugye mindent kifestettünk. Na, végül is szépen néz ki. Na. Na és akkor mehetünk a tabletba. Na nézzük akkor a dolgokat. Először is egy rácsos babaágy. Hát... vidítsuk felszínekkel a bébit. De maga az autó mellett tényleg. Igen, azon vagyok. Mert lehet, hogy nem tudom eláradni valami ilyen elektromára. Egy megvan. Akkor kell egy könyvesszekrény. Jé, van egy fejlámpám. De jó. És akkor ezt nem is kell használni, hanem így. Hát, sokkal jobb ez így, nem? Eléggé zavaró volt. Na nézzük, könyvesszekrény. A lánynak? Nem. Ilyen korán? Jézusom! Így már értem. Előre terveznek a szülőkével. Hát, tudod mit? Kipróbálom azt, amit eddigiek során én nagyon akartam az én kis saját szobámban, hogy ezek a szekrények legyenek térelválasztó feladattal is. Na mondjuk nem így. Ez kicsit ezt tárolják. Igen. Vettem észre. Szerintem ez is ferde lesz. Igen. Pont a kettő között kell. Nem. Így. Úgy lesz. Szerintem ez lesz a jó, ja. Ez a jó. Na, akkor kell egy pelenkázó. Tablet. Ha, ebben már kapjál pirosat, jó? A Józsa. Azt mondom, neki lehetne hatalmasztal a fejlődben. Igen. Csak inkább ide, mert ott van egy dugaj. Így, mi? És akkor két babzsák fogott el a szülőknek. Na, miért kell egy idő... konnektor egy szobába, egy gyerek szobába kell több is. Tökéletes. Na. Munka befejezés. Látod? Viszont azért rendesen megfizet engem. 6000 dolcsi. Azért a szép pénz. Ezért. Azt nem teljesen értem. Na. Ez az én kis házikom. Csak hogy értsed. Hát igen, mert folyamatosan jönnek a különböző újítások.
Mondjuk azért volt olyan, amikor nem csináltam meg bizonyos dolgokat. Tehát ezt még nem tudom megjavítani, mert még nincs meg hozzá az a képesítésem. Még. Aztán az ajtót. Ajtót nem tudsz. Újra kell megfesteni. Igen, ez is újra festős. Hát vagy inkább azt mondom, hogy egy teljes csempecsere, az is fog kelleni nekem. Hát meg a platont is. Újra kell megfesteni. Üveget már lecseréltem, tehát itt minden nagyon szarul nézett ki. Tehát úgy képzeld el ezt az egészet, hogy minden nagyon szar volt. Hát itt minden festés, minden fog kelleni. De így fölfelé ki a pöcsöm hány? Nem hányás, mert köszönöm beállított. Beállított a tős feladatot. Na nézzünk akkor egy feladatot, jó? Jó. Na, megint három emberke. Még egy fal. Sarkadi Tamás. A kétszobás házamban lányom már 3 éves. Szerintem itt az idő, hogy saját szobát kapjon. Kérem, ossza ketté a három szobát. A három szobát, bocsánat. Mindkét helységnek kell, hogy legyen ajtaja a közlekedőben. A lányom szobájában legyen még egy új ágy, régi gyerekágyat elhagyhatja. A házat átépítünk? Juliska mama, derekád rendben van? Van ám képesítésem. Jó 6 darabban. Na nézzük. Hú, azért egyre nagyobb már a házak. Na, itt egy elektromos hajzatjavításkör. Na és akkor megérted mindjárt, hogy mit mondtam annak kapcsán, hogy Juliska mama... Mesterember. Igen. Na most figyelj. Csak klikkelgetek, semmit nem csinálok. Ő is, ezt is ő rakja be, hogy melyiket hova. Ezt nem találnám ki ebből. Na? Szerinted? Egy kész. És akkor van még egy második túloldalt. Kis tükör az mutatja, hogy mi merre, hol. Ah, ott van. Ugyanilyet kell csinálnom. Nem is tudom, a verdő felszerelés nélkül javítja a kettő között. Na, azért annyira nem realisztikus, hogy le kelljen kapcsolnom a elektromosságot a házba. És mondjuk az, hogy lekapcsolom az elektromosságot, azzal bekapcsolódik a riasztó. Azért nem mindent képzeljünk el a játéktól. Szóval lehet, hogy itt nem kell takarítani. Egy valószínűleg nem kell. Például ebbe a szobában nem kell. Aha, ez egy vissza. Ez egy kiárat. A legtöbb ember egyébként mielőtt jönne valaki szerelni. Jó, fürdőszoba semmi. Na most jön az újdonság. Jé, itt van falépítés, áthidaló építés, meg pusztítás, oké. Eladtuk. Jó. Akkor először is rombolás, ha jól sejtem. Pusztítás. Nem.
fel az idő. Márja, lehet, hogy azt fogjuk csinálni, hogy inkább erről közelítjük meg. Oh my god. Valami rőjük is talán. Azért az idő lesz így. Valami rőben lesz. Nagyon jó. És akkor valami Uram, atyám! Mondjál néhány szót, léci! Úristen, ma nem szeretik, lemondják a lakát. Jó, elvileg hallanak a nézők téged. Uram, atyám! Nem mondom, Juniska ma nem szeretik. Hát Juniska mamámnak kőből vannak az idegei. Nem csak az idegei, hanem a stempel is felel, az izületei is. Ja. Nyugdíj, ezt kinek kell, mondod? Hát, ha így fizetnek. Hát, ha így fizetnek, akkor kinek kell. Kicsit lebegyek. Ja. Ja. Maradék törmelék az elpárolod. Na, most már mindjárt készen vagyunk. Na, mint a nyilván, hogy neki is össze van elvissza a négyes hatosomat felhoztad meg szépen. Ezt a vele. Na, elvileg azt írja, hogy már mindegyik hal elromlott. Hát akkor lehet, hogy ezt nem kellett volna lebontani. Hát de ezt kell lebontani. Hogyha az összes fal lebontod, amit kell, akkor most így bontod. De azért az hogy néz neki, ha így hagynám? Igen. Fejlődtem. Nem szerezik. Hát azt nem fogom tudni kijutni, de azért. Hát még hosszak csak kezei. Hoppá! Az egy kicsit mellé ment. Ez nem most fog fejteni. Visszaépítjük. Van mennyi? Na, most van jól. Na, akkor. Nem ez? Várjál, igen. Rombolás, 13 elpusztított egy, kalapácsmesteret, hát azért legyen gyorsabb, nem? Ja. És még tudok itt egy fejlesztést, egyezkedés. Hát... Magas a fizetség. Na és akkor onnantól kezdve eladhatom a házat, hogyha teljesítem a munkát. Ez kicsit könnyítene nekem. Ugyanakkor most igen, még mindig azt kell mondanom, hogy a pénz az, ami a fontosabb, nem? Nem a tab, ezt. Ezt akarom. Nem azt akarom, hogy a feladat teljesen le kell mondani. Úgy látom, igen. A picsába. Kulcsúzolattól a fajtól. De még egy kis kulcsapszat vonja be. Ó, az is szép. Jó, jó, van vissza. Ezt is kell láthatni a helyet, a négyes, azt hiszem, bakker. Jó, most már készen van. Akkor csere. Fal építése. Ó, és még a lámpát is ledobtad, rohadék. Ó,
Na, és hosszan kell nyomni. Remélem nem mondja meg, hogy pontosan hova kell, de úgy látom, hogy pont beletrafáltam, hogy hova kell pontosan. Kevés a hely az, hogy ide haladt, hogy építeni. De ennek ellenére megépítette. Hát, jó, de lehet, hogy nem tudja, hogy mit nyitva az elképzelmesen. Hoppá, az majdnem mellé ment. Hát bárcsak így menne ez is. Hát. Már átadhatnánk. Na, új képesség megint. 50% hogy... Ó, az köl nekem. Falépítmény ki van festve, és három falat építhetnék egyszerre. Egyértelmű szerintem a gyorsabb építés, nem? A kérművés, mert akkor nem kell festékre venni. Ja. Tehát, hogy így le vannak most valamikor. Nem tudom, többet a festéknek képzene. Az ögelőzős. Mondjuk itt, igen, itt a másik oldalnál láttuk volna, hogy hova kell a falat építeni. Na, akkor azt mondod, hogy fessük inkább le? Hát így hagyni a falat, kőtéglán. Értelme. Először csinálj meg az ajtót. Kettő között kell ajtó. Nem, itt megvan az ajtó. Az azért volt ugye, hogy hogy igazából azt azon keresztül jöjjön be. Tehát elvileg ez így rendben van. Jó. Tablet. Ez... Volt. Hát egy jó szép fehér, kérem. Igen, csak meg kell találnom a festményt. Vagy a festési részét. De ez egy bútorok. Mondom, lehet, hogy ezt a lámpát is vissza kéne. Szürkébe tudjuk neki festeni. Nem, van, valahol megvan. Csak meg kell találni. Vagy lehet, hogy beírom, hogy festi. Nincs találat. Azt hiszem színre kell keresni, hogy fehér vagy. Aha. Okay. Szerintem elég lesz egy kicsike neki. De most oldalt is tudok keresni. Mondd. Más oldalt is meg kell. Szerintem azt megfogja. Köszönjük át és végzünk, hogy volt a lőre. Igen, de akkor még nem kaptuk meg ezt. Ne feledd. Tudom. Ezért... Ami az ajtó mellett kilátszik, azt is megkapja. Nézzük már meg más oldalt, hogy szemesedtel. Igen, úgy látom, ki kell. Meg a festőgázat előtt van lehet. Mindjárt megoldjuk. Nem biztos, hogy elég lesz. Te mégis itt először nem szemeltem. Hát nem elég lesz az. És lehet, hogy azt tényleg vissza kell szerelni, azt az égő lámpát, micsodát. Pont elég lesz ez a testet. Már az is egy kevés.
Valamit még kér egyébként a játék, csak hogy mit, azt nem tudom. Nem. Ja, még az ágyat kell. Ja, az ágy. Mert ugye 3 éves is világ kell. Na, akkor... Tudod adni, ne? Igen. Eladjuk. És akkor... Nem. És akkor azt... De... Nem tudom visszaszerelni a lámpát? De valamit feladottam. Az oké, de... Na mindegy, akkor megvesszük. De nem lehet, hogy elkínálni azokat a rózsaszín kicsit csinálni. Azt írja, hogy minden kész, de... Itt nem lesz lámpájuk. Nem baj. 3 éves van. Jó. Hát akkor átadjuk 4000 dolcsiért. Ja, jó, most az jött össze, hogy egy kicsit Danuka kihagyta az elektromosságot. Úgyhogy szegény kisgyermek most nem kap lámpát. Na nézzük. Viszont azzal, hogy ugye... Most a falat már megtanultuk, hogy kell. Tehát elvileg, mondjuk még az ezer mesterség része az még sajnos az sehol, viszont nézd csak, takarításban tudunk. Fejlesszük ezt, jó? Többet fogunk látni, és akkor egyezkedésben... Ja, hogy a munkateljesítés egyben el is adja a házat. Na, erre egy kis logikát nyomjál már rám nekem. Tehát megvásárolom a házat, felújítom, és el is adom nekik. Tehát ezt úgy veszi, hogy akitől veszem a munkát, az eladja nekem a házat. Csak hogy legyen egy kis papírmunka még pluszba. És amíg én építkezem, vagy megcsinálom a takarítást, vagy ilyesmi, addig az én nevemben van a ház. Ha nem csinálom meg, enyém a ház. Na, mit válaszunk? Nem fogjuk ezt kihasználni, szerintem. Ő fogja adni. Na, nézzünk ki... Hoppá! Mi az odakint? Ja, kezdenek jönni a gazok, nem? De bár... Ja, nem. De úgy akkor hozzá lehet építeni a házat? Szerintem azt úgy fog majd tudni megoldódni, hogy vásárolunk hozzá. Illetve új házakat vásárolhatunk magunknak. De hát most egy falépítés lehet, akkor hozzá is tudunk építeni a házat. Lehetséges, nem tudom. Majd meglátjuk. Ja, lehet, hogy az a bokor lesz, amit akar... Nem, ott volt valami. Nem, folyamatosan kezd, úgy látom. Aha, kezdenek előjönni, nézd csak. Igen. Akkor... Jó, dolgozzunk inkább, ez csak időtöltős. Na nézzük, Szakács János a következő, vegye kezelésbe a falat. Nagy szobák lettek divatosak. Kibontott néhány falat, hogy nagyobb legyen a belső tér. Ez nekem is megtetszett, ezért szeretném kibontani a falat a nappali és a konyha, valamint az előszoba között. Jó. Meglátjuk. Nem kellett volna elfogadnom, mert lejárt az adásidő. Hát de is van még egy kis. Úgyhogy akkor innen folytatjuk a következő adásban. Juliska mama most pihenőre vonul, így is most agyon dolgozta a derekait. Úgyhogy találkozunk legközelebb. Sziasztok! Hey.